Köszöntöm nézőinket! A Facebook TV gasztronómiai magazin műsorát látják. Mai adásunkban a Vén-Betyár étterem két specialitását készítem el Berki Nikolettával. A tüzes batyút és a betyár rőzsét. Niki, mit akarnak ezek a fantázia nevek? Betyár rőzse, az fűszeres tarja, pirított gombával és lioni hagymával. Steak burgonya a körete. És a tüzes batyú? A tüzes batyú viszont egy garaj, fűszeres, hagymával, csülökkel és csípős paprikával bepanírozva, és csípős szósszal. Ez jól hangzik. Kezdjünk is hozzá! Nikitől kaptam egy csinos kis kötényt, ami nem betyáros ugyan, de a mai célnak megfelel. A kukta készen áll, vár a fakanál. Ha valaki otthon velünk főzne, azok számára elmondom, hogy először a gombafejeket félbevágjuk, felszeleteljük, majd 5-6 percig kevés olajon megpirítjuk. A betyárrőzse egyik különlegessége a lioni hagyma. A lioni hagyma nem más, mint lisztbe forgatott hagymakarikák olajban kisütve. A vörös hagyma egy Közép-Ázsiából Magyarországra került fűszer, ami kedvelt ízesítő sült és főtt ételeinkhez egyaránt. Sok magyar ételnek adja meg az aromáját, sőt, képezi alapját. A készítendő étel jellege határozza meg, hogy a hagymát zsírban fonnyasztják halványan, vagy aranysárgára pirítják, hiszen más-más ízhatás érhető el vele. A valódi magyaros étel elképzelhetetlen hagyma nélkül. A kisült hagymakarikákat lehetőleg papírszalvétára szedjük, hogy a fölösleges zsíradékot felszívja. Ez nem egy ultralight étel, de ilyen kis praktikákkal odafigyelhetünk a koleszterin szintünkre. Fontos, hogy a húst pár órán keresztül pácban tartsuk, hogy még omlósabb, ízletesebb legyen a végeredmény. A pác összetevőire most nem térek ki, mert ez minden konyhában egyéni ízlés szerint készül. Én például a dijoni mustár fehérboros, sós, fűszeres ízét nagyon szeretem. Azok, akik nem esznek sertéshúst, természetesen szárnyasból is elkészíthetik, de azért lássuk be, az igazi magyaros ételek nem csirkehúsból készülnek. Mi sertéstarját használunk. A húst bármilyen serpenyőben ki lehet sütni. De ha a rendelkezésünkre áll olyan speciális edény, amiben a hús csíkosra, grillhússzerűre sül, akkor ajánlom ebben elkészíteni, így akár egy nyári grillparti hangulatát is az asztalunkra varázsolhatjuk. Mi már előre dolgoztunk egy kicsit, a burgonyát 3 szögre vágtuk. A lényeg, hogy a héját mi most nem szedjük le. A kisült burgonyát fűszersóval és fokhagymás olajjal ízesítjük, ettől szték a burgonya. Tálaláskor a burgonyára helyezzük a hússzeleteket, erre kerül a pirított gomba és végül a rőzse, magyarul a lioni hagyma. Díszítéshez salátalevelet, paradicsomot és egy tömör hagymakarikát használunk, melyet nemzeti színekbe öltöztetünk, legvégül petrezselyemmel koronázzuk. Íme az elkészült betyárrőzse, az illata isteni. Még ne szaladjanak ki a konyhába, tovább tüzesítjük a hangulatot, mert a második ételünk neve tüzes batyú. Ez a végeredmény, és most azt is megmutatom, hogyan készül. Ehhez a betyáros ételhez is sertéshúst használunk. A karajszeletet kiklopfoljuk. A klopfolásra azért van szükség, hogy a húsrostjai fellazuljanak, ezáltal könnyebben sül, porhanyósabb lesz. Összekockázzuk a hagymát, majd kevés olajon üvegesre pirítjuk.
Akkor lesz tökéletes a batyú, ha a hús a klopfoláskor nem szakad szét, és elég nagy ahhoz, hogy félbe lehessen hajtani. Rátesszük az erős paprikakockákat, a csülökdarabokat és a pirított hagymát. Én is kipróbáltam otthon ezt az ételt, és a hagymába fokhagymát is belecsempésztem, amitől még pikánsabb lett. A panír hagyományos, liszt, tojás, zsemlemorzsa. A félbehajtott batyú széleit jól össze kell nyomni, hogy a töltelék a panírozáskor ne csússzon ki. Ehhez az ételhez is, mint a betyárrőzséhez, burgonyaköretet készítünk, mert a steak burgonya ízvilága tökéletesen kiegészíti a sertéshúsokét. A batyú kisülése után a húst ferdén vágjuk ketté, hogy a töltelék ne hulljon ki. Tálaláskor krumpliágyra fektetjük úgy, hogy a töltelék jól látszódjon. A tüzes jelleget a batyúba töltött erős paprikán kívül csípős szósszal is növelhetjük. Mi az étterem házilag elkészített chili szószát használjuk. Magyarországon kiemelkedően sok paprikát eszünk és termesztünk, de szerte a világban nem a nálunk ismert étkezési paprikát használják, hanem a chili paprikát. Ez a trópusi és szubtrópusi éghajlaton terem, és a mi paprikánknál jóval erősebb, csípősebb, maróbb ízű. Díszítése a vénbetyárban salátaággyal történik, de csinálhatjuk paradicsom vagy uborkaággyal is. Akkor mi most meg is esszük, amit főztünk, hogyha önöknek is tetszett, és otthon is kipróbálnák, előtte mindenképpen látogassanak el ide, a Vénbetyár étterembe. Önöknek is jó étvágyat! Viszontlátásra! Köszönjük a helyszínt a Vénbetyár étteremnek. Asztalfoglalás www.vénbetyár.hu. A műsorvezetőt az Angeli Fashion olasz divatárú öltözteti.